Ez mi? Ki halt meg? Ja, most. És tényleg egy ilyen amerikai jeladót adott a büfés kakucson? De milyen, hogy össze szoktam mondani, mindenki a telefonját halkítsa. Amerikai, kínai, az is, ne bóckodjál már. Ő volt a hangmérnök. Na, szeretettel köszöntünk mindenkit itt a látszainkban ezen a kis csipogásos reggelen. Madárcsicsergős. A mai adásban lesz velünk egy nagyon jó kis Volvo SUV. Ugye múlt héten voltak nagyon jó kínai SUV-k, most lesz egy ilyen plug-in hibrid SUV a Volvo-tól, ami hát nem kínai, mint tudjuk, és lesz ellene egy új Audi, abból már a legújabb A6-os, majd mindegyiket szépen bemutogatjuk, már is kezdünk. Hirdess nálunk! Légy te is a Laptiming YouTube és social felületeinek partnere. Csatlakozz az 1 millió egyedi megtekintést elérő YouTube felületünkhöz. Irányított kampány lehetőségek, egyedi műsorok, kérd te is személyre szabott ajánlatunkat az info@laptiming.hu e-mail címen. Csatlakozz hozzánk! János, Nem Volvo mondj ilyeneket, hogy nem kínai, mint ahogy tudjuk, mert nem biztos, hogy valaki látta a múlt heti adást befér. de egyébként alapból meg hát azért csak tudja, nem? Vagy sokan nem tudják, hogy a Aki Volvo nem értette BZ mondatát, legyen kedves, nézze meg a múlt heti múlt heti adás laptimingot. végét nézzétek Nem meg. az jó? egészet, de a végén van a poén. Igen. Szóval Volvo, Svéd acél. de egyébként én azt gondolom, hogy próbálkoznak megtartani az imidzset, vagy legalábbis tehát úgy fejlesztenek, hogy ne rögtön derüljön ki, hogy ez alapvetően tulajdonilag kínai. Hát meg ugye most a új kínai autók is azt mutatják, hogy nem feltétlenül rossz az. Nem, bizony, igen. Annyi, hogy igen, ez egy már meglévő márkából, elindultak ők egy új irányba, ami tényleg egyébként sikeres is. Ismerősünknek is van ilyen, többinek is, ugye ez az XC60, meg a 90 is nagyon népszerű volt. Pár évvel ezelőtt egyszer valami nagyon nagy akciózás volt, akkor nagyon sokan vettek, mert tényleg egyébként árérték arányban nagyon jó választások voltak. Ugye ez pedig ez a T6, ugye plug-in hibrid, ahogy mondtad is, ez a 354 ló, azt hiszem a legvége, ugye 2 liter turbó benzin, meg egy elektromotor, és egy összkerék, ugye hátul hajt elektromosan. Úgyhogy szerintem ez egy tök jó kombó. Csak tök furcsa, hogy ugye többi ismerősömnek is van, és valaki azt mondja, hogy van még T8. Van T8 is, van T8 is, ez T6. Aha. Tehát több ismerősömnek is van, és valaki azt mondja, hogy 30 kilométert megy elektromosan, valaki meg azt, hogy 60-at, úgyhogy ez ugye elég lábfüggő. Hát ez lábfüggő, meg hát, hogy mennyire szereti a villanyautózást, Igen, igen. mindenkinek akkor kicsit jobban hatnak A 30 az kilométerek. olyan, szerintem Az nem sok. ahhoz úgy kell taposni. Csabi, neked? Volvo kötődés, emlékek, bármi? Hát ugye még régen ez a 850 T5, meg ezek, meg a T5R, azok nagyon-nagyon menők voltak. Ugye abban volt is itt valami olyasmi. De ezeket csak nézni szoktam, és tudom, hogy nagyon népszerűek ugye a hibridek is. A régi 5 hengeres motoroknak a hangja gyönyörű volt, hát mondjuk az már nincs éppen. De egyébként azt tudom, hogy sokan, akik csalódtak valamilyen prémium gyártóba, Volvoba ültek át, és én kétféle kimenetről hallottam, attól függ, hogy épp milyen autót fogtak ki, van, aki szerelmese lett, és a mai napig imádja, de azért előfordultak olyanok, hogy valaki kifogott egy műszaki hibás, vagy műszaki gondokkal küzdő autót, és voltak gondjai vele, de általában inkább az elégedettség, és egy nagyon jó megoldás. Hozzátéve, hogy be kell, hogy valljam, azért a közutakon a Volvós az egy jelenség. Igen? Aha, én azt vettem észre. Régen a kalapos Warburgos volt, de ez már elmúlt. Ja, jó, mostapság van sok, a fehér oktáviás cégautós, az jó, is egy hát. jelenség, ugye, de van az a Volvós viselkedés, az is egy ilyen klasszikus, erős öntudattal bíró viselkedés. Ők még nem jöttek velem szembe ezek Igen, szerint. Na majd figyeld meg. Ilyen nyugodt világ szerintem. Szerintem is. Játszátok le? Igen, de egy kis magyar Magyar felütéssel? zsírtussal, igen. Ez igen. Játszátok. Kíváncsi vagyok. Ki kezd? Nekem mindegy. Az jó, csak neked kell döntened. Jó, hogy játszottunk érte. Ez jó. Jó, akkor megyek. Menjél. A
kocsi 2024 évvégi gyártású, de már 2025-ös modell. Ezután jött a facelift, ami minimálisan változtatott az első hűtőrácson, illetve a nagyobb változás az infotainment rendszert érintette, nagyobb lett a kijelző, de maga az autó maradt a régi. Ebben a modellben már a 18,8 kWh akku van, amivel ideális körülmények között tisztán elektromosan 80 km hatótávolságra képes. A teljes rendszer teljesítmény 350 lóerő, amelyből 253 jön a benzinmotorból, 145 pedig az elektromotorból. Az össznyomaték 659 Nm. Az első kerekeket a benzinmotor, a hátsókat pedig az elektromotor hajtja. A 0-100-as sprint 5,7 másodperc, nagyon kíváncsi vagyok, mire lesz képes. Na nézzük! Figyelj, már azért szépen arrébb áll. Begugolt és elrajta a kokosba. Hát figyelj, összködik. Tényleg, hogy a barna medve mindent kitakar. Jó, hát... De cserébe nyújtózkodva eléri a csillagokat. A múlt hétből indulunk ki, akkor ez is lágy. Igen, meg egyébként nagyon beleakadt a sikánba, de egyébként meg tempóra az egyenesekben nem lenne rossz. Hát azért De a kanyarsebesség... Igen, azért akarat az úgy van. Hűha! Volt feladat, hogy oda betaláljon. A haver. Jó, Apple Messi, jó magas oldalfallal ez. Nem lesz az annyira rossz szerintem. Annyira vigyázz rám, hogy mindjárt megfolyt. A múlt héthez képest az egyenesekben nagyon sokat keres, ez kétségtelen, de szerintem a kanyarokban nem feltétlenül Hát gyorsabb. nehéz ugye, azért a aksi meg minden, tehát ez egy nehezebb autó. Egyéb esetben nem annyira. Szia, gyere, ülj le ide hozzánk. Na, A ESP beleavatkozik. igen. Szerintem azzal fog Nekem nem lesz a barátom, szenvedni. én azt gondolom. Te nem szereted, amikor beledumál az ESP? Nem. Az első kör ideje Na, 50,592-es, mondom én, hogy van. az összidő pedig 1 perc 36,792. Kérlek szépen, próbálok hozzá hasonlót, például a Tonale plug-in hibrid, ugye az 280 ló, de egy picivel ennél könnyebb, az 800-addal gyorsabb nála. Countryman GCV az 300-addal gyorsabb nála, tehát ezekhez nézve nem tűnik gyors, vagy nem tűnik lassú időnek. Nem. A X5 45E, és az a 45E-s idő, az ráadásul az a mindent fölkapcsolt ideje a 45E-nek. Persze, igen. Igen. Hát ugye az még az előző X5. Igen. Jó, az egy nehezebb, de erősebb autó. Igen. Annál viszont meg ugye már 3,5, de gyorsabb. 2 literes turbo QX30, annál is gyorsabb. Nem rossz akkor. Kodiaq keresnél is gyorsabb. Kodiaq keresnél is gyorsabb, igen. Mesélj, mert az idő szerintünk nem rossz, de azt láttuk, hogy azért nagyon komoly szenvedésbe volt a helyenként. Nagyon, hogy túléljem. Volvo, eszembe jutott az összes emlék. Kár, hogy ezt nem kérdezted hamarabb. Jól indult, jó ereje van, jól fordul, tényleg jól megy, meg minden, egész az első sikánig minden jó volt, amikor úgy megrántotta az övet, mert megijedt a sikántól. Azt néztem, hogy beleakadta az első sikánba, de akkor ez lehetett, hogy eltornázta az övvel. Tényleg ez volt, ami a szusz kinyomta belőletek. Onnantól a következő másfél körben mindig csak húzott rajta. Fú. Úgyhogy onnantól úgy nagyjából valahogy mentem, nem annyira
koncentráltam az útra, hanem úgy örültem, ha vége lesz és túlélem. Reméltem nem törje el egyik bordámat se, de nagyon jó kocsi egyébként, csak ha valaki levegő nélkül tud menni sokáig, akkor neki ajánlom a sportos vezetéshez. Volvo-ból egyébként megveri a V60 hibridet 4-10-del, tehát a legjobb Volvo hibrid, de S70 T5-öt is, és még elég sok minden, de nyilván a szabadidőautók listája számunkra a legfontosabb, ahol a 280 lovas Tonale, meg egy Countryman GCV van előtte pár századdal, de X6 M50D, X545-e, Nem, egyébként jó, érezhetően nehezebb, mint például amikkel mentünk, a J-Coke, annál sokkal nehezebb, de egy sokkal erősebb autó is, csak a kanyarokban azért jobban lecsúszik az ívekről, de azért ereje az meg van nagyon sok, és tényleg jól mozog, a súlya az érezhetően sokkal magasabb azért azoknál. CX-60 plug-in hibrid, az kap már 1,3-at például. Pedig azt gondolom, hogy ezzel lehetne még jobban menni, de ott, amikor elkezdett megfojtani, akkor úgy elment a humorérzékem. Ha volt valaha, volt. Mennyi Jánosnak, Csabinak elvitték a humorérzékét. Vegyél jó nagy levegőt, amíg kapsz, élvezd. És az, hogy itt előttünk az utolsó kanyar már megtorpantál, az meg vezetéstámogató rendszer? Nem tudom. Vagy már nem tudod? Nem. Már nem emlékszel? Nem emlékszem, ott örültem, hogy mindjárt vége. Gyerekek, valaki küldjön embert, mert Csabinak nem kapott elég oxigént az agya. De nem most. De most már csak rátettünk egy lapáttal. Fú. És tényleg ugyanezt csinálta egy másik Volvo, emlékszem rá. Pedig egyébként egy szenzációsan jó autó, meg nagyon, nagyon egybe van, meg nagyon patent és gyönyörű szép. Hát azért az idő is azt mutatja, mert végül is csak továbbra is egy SUV-ról beszélgetünk 50-es idővel. Igen. Tehát... Ne, nagyon egybe van egyébként, meg az ereje is tök jó. Tényleg nagyon klasszul megy. ezek a kínaiak. Ez az egy apró malőr. Hát ez egy ilyen túlbiztosított rendszer. Hát az. Még mindig jobb, mint a AMG G-osztály, ami meg nem mozgált az övedet, de nem ment. De nem ment sehova. Na, ugye? Hú, egyébként nagyon szép. Meg nagyon. A belseje is nagyon kultúrált. Ez kultúrált autó. Abszolút. Hogy félre ne ér, semmi rosszat nem akarok mondani. Hát én irigykedem Attilára, azért legyünk őszintén. De az, hogy így ráncigálja az övet, ez azért... És ez a másik volt, tehát ez nem egyedi probléma, mert ugye ugyanez volt annál. Hát ez valószínűleg náluk egy ilyen szoftver. Ez egy ilyen szoftver. Ha miután ők találták ki magát a biztonsági övet, lehet, hogy ez most már egy ilyen újabb upgrade, hogy ők fogják kitalálni a megfojtós övet benne is. Tart az ülésbe, az mondjuk biztos. Rajtod is tök jó volt, így beleül, de olyan szépen arrébb megy. Gondoltam, hogy valami hogy felpörgetés rajtprogram, de semmi, hogy gáztatsz elindul. Jó, akkor elengedem a féket. Jó, akkor megyünk. Jó, kemény. Mondjuk ugye menetstabilizátort, ilyesmit nem lehet kikapcsolni benne. Aha. Úgyhogy semmi ilyen mondjuk, hogy ennek ellenére tud ilyet, azért az sincs, nem olyan de rossz. cserébe viszont szépen megy. Igen. Tehát nem is az, hogy annyira bután fogja, hogy bármi történik, csak állandóan fékez. Szépen mozgatja a hátulját. Igen. Egész jó vezet ez a srác. Hogy hívják, nem tudod? Lehet, hogy akkor ő ezt jobban tudja élvezni. Szereti, ha folytják. Új! Ez egy másik csatorna. Tehát nézd meg. Bizonyos plug-in hibrid autók olyan bénán, olyan esetlenül jönnek át a sikánon, de ez azért olyan egész jól átjön. Az egyébként mostanában az elmúlt 1-2 évben a sikáról való lejövetel az egy komoly vízválasztó, mert ott nagyon sok izgalmas dolog tud történni. Hát igen, ahogy nő az autó tömege.
Egyre nagyobb a baj. Első kör ideje 51,818, Másik műsornézet. idő pedig 1 perc 38,336-os. 1,6, de már abból megkap 1,3-at az első körben. Valamit az első körben nagyon, nagyon mellé zenélt. Lehet, hogy hallunk valami kis sztoriról, amit mi nem láttunk. Igen, félreváltott. Lefulladt. Vagy őt is megfojtott. Volt valami az mégse első körben, szereti. amit nem láttunk? Nem. Nem? Nem. Mert hogy nagyon nagy az időkülönbség, ilyen 1,3, az meg Ja. fura. Szerintem egy csomószor nekem elveszi a gázt, tehát hogy nem ad. Tehát Igen? mindig így belassultam, és akkor utána egyszer csak elkezd. Nem, neked ment rendesen. Mert a második köröd már nem volt olyan rossz, azért csodálkoztam, hogy az első körön, mintha lett volna egy Próbáltam nem kávézás. nagyokat fékezni, hogy hát ha nem folyt meg, és így be is vált engem, meg sem húzott. Igen? Aha. Ja, hát akkor nem ment elég jó. gyorsan, hát úgy könnyű. Ha lassan kell menni. Ja. Azt hittem sietünk. Tény, hogy vészfékezésnél kezd el folytani. Igen. Tehát, hogy azt próbáltam Ja, ha elkerülni. simogatod, az nem gyors, csak mondom. Nem, de úgy addig is ugye ezzel küzdöttem, hogy alapvetően egy picit ortolós nekem, és ugye nagyon belassult, és utána így gondolom, hogy túl nagy kormányállásnál adok gázt, akkor így gondolkodik. Akkor és nem akkor engedi. visszanyitottam, és akkor tehát így küzdöttem vele. Aztán a második körre már kb. Hogy ráismertem, hogy milyen kombóba akar menni. De furcsa, hogy tényleg egy csomószor úgy, és ilyen finoman avatkozik be, tehát nem ilyen nagyon Nem megrántja, olyan csak nagyon durván. Ja. hanem így tényleg csak úgy nem ad gázt, és csak lassulsz, és utána amikor ő úgy gondolja, akkor gázt ad. És ehhez én Olyan, mint a szerintem barátságvezeték, hogy lassul, aztán nem ad gázt. majd felrobban. Ez is egy másik csatorna. Igen, Tényleg. Szólok. Már megint egy ez szennyvíz csatorna. mert amíg mentél, addig az volt, hogy Másik kanál is Csabi mondhatnám. mondta, hogy János lehet, hogy szeretnél folytogatja. Igen. Mondom, az egy másik csatorna. Nem, én elkerültem abszolút. Tehát, hogy Na jó van, oké, akkor pici szünet, és már is jövünk az Audival. Han és Brian autója mellett rengeteg kulisszatitok, és elmebeteg Verda a csatornán egyenesen Japánból. Szétadom a csávót, hogy makoscipőbe és öltönybe egy ilyen autóval kijött. A kipufogót még ki tudták egyenesíteni, De hát ezt kapta. Na, így van. Közel 30 rész arról, hogy a Szigetországban gyakorlatilag minden tuning megengedett. Kattints a Japán Special lejátszás listánkra, és éld át velünk az autósok mennyországának élményeit. Hirdess nálunk! Légy te is a Laptiming YouTube és social felületeinek partnere. Csatlakozz az 1 millió egyedi megtekintést elérő YouTube felületünkhöz. Irányított kampány lehetőségek, egyedi műsorok, kérd te is személyre szabott ajánlatunkat az info@laptiming.hu e-mail címen. Csatlakozz hozzánk! És akkor egy gyors váltással Audi, amiről arra emlékszem, hogy amikor 25 májusában teszteltünk egy A6-ost, mire lement a teszt, ez használt autóteszté vált, mert az előző volt, Igen. és akkor mondtad, hogy lesz új, én nem láttam még élőben az újat, és itt van az új rögtön Avant változatban. Amennyit itt láttam, hogy Adri ide-oda parkolgatott vele, nagyon szép, csak cserébe egy kamerán kívül beszélgettétek, hogy a nagy, nehéz, elektromos meg SUV világ súlyai között azért hát ő se az a pillekönnyű játékos. nem tud az lenni egy Kicsit százas mutasd be. aksival. Igen. Hát ugye nekem inkább onnan van meg, hogy ez az első autó, aminél megdőlt az új elnevezési struktúra. Ja. Mert úgy volt, hogy minden páras számú lesz az Élt elektromos, 3 hónapot. és a páratlan meg ugye a rendes, hagyományos meghajtás, és ugye itt már megmaradt A6 ugye minden. Ugye ez egy A6 e-tron Avant, és ugye abból is az S6 e-tron Avant, ugye ez a csúcs. Összkerekes, összesen ugye 503 lóerő, ami az állandó, de ugye a launch controller 551-et tud, 855 Nm, 3.9 alatt van 100-on, 2.40-nél tírt be. Ezt mondjuk itt nem fogjuk kipróbálni. Mondjuk elég impresszív számok, de egyébként azért továbbra is, ha visszatekintünk arra, hogy közel 2,3 tonna, hogy azért ez a kanyarokban. Hát igen, de egy villanyautó 100-as aksival nem tud Nem kevesebb tud, igen. lenni Azért, egyszerűen. hogy legyen hatótávja, muszáj, hogy nagy aksi legyen benne. Egyébként tök vicces, mert összefutottam, elmentem feltölteni, mert nem volt feltöltve, és elmentem gyors tölteni, aztán lassú töltő lett belőle.
De ilyet nem mondhatunk, mert a legutóbb is, mikor megmutattuk, hogy a Selkúton nem működik már úgy nem tudom mennyi ide lett, akkor meg lettünk lincselve. Minden töltő tökéletesen működik, csak összefutottam egy e-tron GT sráccal, aki szintén ott idegeskedett, hogy nem működik a töltő. Mindezt a Fóti Ocean mellett. És akkor lelkesen elkezdte kérdezgetni, hogy ez mi ez, meg akkor mennyit megy, meg hogy megy, és mindenki, az enyém erősebb, ilyen. Jó, hát ez mondjuk az e-tron GT. Igen, tehát hogy furcsa, mert hogy bár ez a csúcs, de azért a Audi kínálatában van egy sportosabb, sok szempontból is. Ugye az a Taycannal testvérmodell, tehát abból is lett egy facelift, és mondtam is neki, hogy inkább én azt választanám. Tehát ez valami más. A kombiság és egy picit kicsi, ugye panaszkodtam neked, hogy be kellett pakolni, és hogy nem úgy fértünk bele. Úgyhogy ez egy ilyen tényleg sportos kombi, hogy nem az a méret, ugye ez RS6 nem rég volt itt nálunk, azért a régi RS6 úgy tágasabbnak tűnt, ez úgy ráról az egész autó. Ettől függetlenül biztos marha jót fog menni, mert azért ez a teljesítmény, meg nyomaték azért az sok mindenre predesztinálja, de ugye ami másik, hogy az i5-ből megmentünk M60-nal, tehát még van is mihez hasonlítani. Igaz, az jóval erősebb, de kíváncsi leszek, hogy Csabi, te nyertél 2 körön, te döntesz, hogy ki menjen. Megyek én szívesen. Miközben még azt tegyük hozzá, hogy Pirelli P0 van rajta. Igen. Jó. Melegítsd meg akkor. Elektromos autóra való. Igen, az Elektromos azért... autóra való P0, ez egy fontos információ. Egy tesztautó, amely járt nálunk, sőt a tesztjét megnézhetitek akár a csatornán külön is. Az új A6-ból még a forgatás pillanatában nem volt RS6, így gyakorlatilag abban a pillanatban ez volt a legerősebb kivitel a kínálatban. Az S6 e-tron egy teljesen elektromos összkerék meghajtású sportkombi, aminek az 551 lóerős teljesítménye és 855 Nm-es forgatónyomatéka igazán impozáns adatok, ezek alapján mindenképpen jó időt várunk tőle. Viszont mivel elektromos és egy bruttó 100 kWh akkumulátor van benne, azért több mint 2,5 tonna a tömege, ez viszont nem sokat fog segíteni a jó köridő elérésében. 3,9 másodperc alatt gyorsul 0-ról 100-ra, de vajon mennyire hosszan tudja maximális teljesítményt leadni? Mivel 800 voltos rendszer dolgozik benne, valószínűleg ezzel kevesebb gond lesz, de azért a legjobb elektromos autó címre nem fog pályázni. Mi kíváncsian várjuk, mit tud. Említetted a BMW i5 M60-at, az konkrétan 46800, és van i4 M50-ünk, az 470. Nyilván azt tudom, hogy súlyban egy jóval kisebb történet. Az e-tron GT, ami szintén szóba került a felvezetődben, az 46.2. Hát azt azért nem hiszem, hogy... Kia EV6 GT, 47.200. Az is egy ijesztő idő. Igen, de az is egy 585 lovas összkerekes. Model S P100D, Tesla 48.0. De azért jó idők vannak most már elektromosból is itt a Persze, listában. hát hogy ez az elektromosnak ez azonnal iszonyat nagy nyomaték, meg teljesítmény az azért sokat számít. Tényleg az mindig, hogy mennyire nehéz levinni az útra, meg hogy a iszonyat tömeggel mennyire nehéz kanyarodni. Szerintem ez se fog rosszat menni, tehát hogy így elsőre. És ezt most kamerán kívül kérdezem, hogy de akkor ebből van plug-in hibrid, meg benzin, meg van elektromos Ja, is? igen. Tehát ebből van minden. Majd kamerán. Valami nagyon furcsa hangú élőlény érkezett a parkolóba. Igen. Tehát, hogy ebből van akkor most már minden. Igen, akkor ezt kamerában mondom. Akkor ezt kamerában megkérdeztem. Roli, tudod, ezt neked kamerában kérdeztem. Tehát, hogy akkor ebből végül is hiába ez egy S modell, de elektromos, amit én nem tudok a kettőt összeegyeztetni, ez legyen, sírjon az én anyukám, de hogy akkor ebből van plug-in meg benzin is? Igen, sőt, ugye az elektromosból is van a 286, a 367, meg a 408, nem 26, azt hiszem. Tehát különböző szintek, és akkor ez az 503, ami ugye 551 is tud lenni, ez a csúcs, és akkor persze van plug-in hibrid is, van dízel is, meg van benzines is, ugye, és ugye azok a sima A6-ok, ugye ez meg az A6 e-tron. Aha. És itt is szerintem a legjobb választás, így ha nem ilyen őrültes, ugye nem a legkisebb, hanem van annak a performance kivezet, ez a 367, szerintem az egy jó választás, mert az már jól is megy, de nem 50 millió, mint ez egyébként, tehát ennek az ára is egyébként, ez több mint 50 ez az autó. Tehát, hogy az azért nekem ijesztő. Tehát, hogy... Gyönyörű, félreértés ne essék meg, tényleg csoda, csak akkor inkább veszek egy előző RS6-ot, igen. Hát én meg amiről Csabi beszélt, hogy
van nem egy ismerősünk, akit a Taycan, tehát, hogy Ja, igen. tehát alig használt Taycant, és a Taycan mondjuk egy Cross Turismo, vagy tehát ott a kombi, Igen. ha már elektromosnál vagyunk, de valószínűleg egy sima A6-ot még mindig jobban megvásárolnék. Az is furcsa volt, hogy ugye ezeket azért jó sok kilovattal lehet elvileg tölteni. És nem vette fel annyira? Hát 110-ig jutottunk el, de nagyon hamar visszaesett. Jó, mondjuk fékeznie kellett a sima jobb előtt a Azért rajtboltán. tehát a akarat az van benne, azért van, szerintem jó időt fog menni, meg ez egy jó autó is. Elég izgalmasan mozog a hátulja ott a kanyarokban. Itt is a traktor hátulja is izgalmasan mozog. Onnan azért nézd meg, hogy azért úgy begyorsul. Igen. Igen, szeretném arra menni, ezt kétségtelen. Ugye az is furcsa, hogy ugye jelenleg nincs ebből aktuális RS6. Igen. Tehát, hogy De szerintem ugye a most... bejelentések alapján lesz, Igen, csak állítólag most már az is plug-in hibrid lesz. igen. Hát Jézus. van benne, akkor az ott is fékezni. Hát egyenesben már fékeznie kell. Ugye ez is furcsa, hogy azzal, hogy az LVP Zero van, azért kicsit rontasz a tulajdonságain. Persze, ahogy. Tehát, hogy egyébként milyen idegesen kanyarodik ki mindenhova. Szerintem amikor lepadlózza, akkor annyira elmegy hátra a hajtás, és annyira megmozdul a hátulja, hogy azért tűnik idegesnek. Kíváncsi leszek, ugye? De őszintén szóval i5-höz képest. a súly olyan nagyon nem látszik rajta. Hát ez a kanyarokban nem gyors, most ha nézed. De onnan, ahogy megvan a kanyar, viszont ahogy kilő, tehát van benne akarat. Remélem, hogy jót megy. Kíváncsi vagyok. Az első kör ideje 47,202, összidő pedig 1 perc 29,917-es. Ugye nézem a két körén is. Két körön az i4 M50-től van pár tizedre, de az i5-nek előtte kell lennie, csak nem találom. Azt nem találom a két körét az i5-nek. Lehet, hogy ez volt a lassabb, nem? Ezt nem találom egyelőre, sajnos. Nincs elektromos. Két körben már nincs, csak az egy körben. Akarat az van benne, azt látod. Akarat az van benne, mert bárhol rányomtál, az ment mindenhova. Igen. 47.202 az i5 M60-hoz képest próbáltuk hasonlítani, ugye ahhoz 4 tized lemaradása van egy körön, és az i4 M50, ami nyilván egy kisebb autó, még ahhoz képest is van 1,5 tized, és az a 1,5 tized van két körön is. Tehát, hogy egyébként ahhoz képest, hogy nemhogy a kanyarba, de már az egyenesben is fékezned kellett az új kör előtt, Hát ahhoz képest nem olyan rossz a második kör, vagy a két körös eredmény. Nem, akarat van benne, nem teljesen jöttem rá, hogy mikor csúsztatja meg a hátulját és mikor nem, de kigyorsít a kanyarból, ereje az van, az tény. Második körre már érezhetően a gumik fáradnak és nehezebben fordul be az eleje, arra figyelni kell. Nagyon megy. Érdekes ez a légrugózás is, mert olyan alacsonyan és feszesen tartja, de olyan pattogósan egy kicsit. Tehát olyan nagyon érdekes érzés vezetni. Nem rossz, nem azt mondom, de olyan pattogós, tényleg nagyon fura. Kereken egy másodperccel lemaradása az e-tron GT-hez képest. Az meg szerintem alapvetően vállalható. Ez egy jogos, szerintem, mert azért az egy más. Azt mégiscsak az a sportautó, nem? Igen, egy ilyen kombitól ez azért nem olyan rossz. Igen, meg ott az i5 M60 és az nem kombi volt, tehát biztos lenne egy kicsivel lassabb, ha kombi. Igen, az a 4 tized az élhetőnek tűnik első Igen, körben. meg az Igen. egy picit erős. Tök furcsa, hogy mikor az i4 volt, hogy akkor egyszerre mentünk a hátsó kerekkel, Igen. és pont hogy összkerekesnél is az volt, hogy egy furcsa volt, ahogy ment. Igen, ugye ezekben az összkerékhajtás teljesen elektronika által Igen. vezérelt, tehát semmi diffi meg összeköttetés nincs az első hátsó Valószínűleg tenger ezért nem érzed között. konstansnak, hogy mikor mi történik. Igen, ezt erre így nehéz ráérezni elsőre, vagy ahhoz adni jóval többet kéne menni.
János, jó utat magának. De cserébe egyébként van, amikor megcsúszik a hátulja. És Hát azt a utolsó kanyarban is láttuk, Igen, hogy nagyon, és ráadásul nagyon szépen irányítottan mentél. És tök, Igen. viszont ha túl sokat ellenkormányzol, akkor meg belebutul. Tehát akkor meg nagyon túl sokat korrigál. Tehát akkor úgy érzi, hogy akkor ezt nem akarod, és akkor meg azért veszi el. Úgyhogy ilyen nagyon furi feeling. Kétkörös időben elektromosban az Y Performance Tesla van előtte 1/10-del, Az még az előző generáció. igen, ugye és az új még nem i4 volt. M50 meg 2/10-del, tehát gyakorlatilag igen, az i4 M50 ellen az első körben kapja meg a különbséget, a második körben nem tudja tartani. Érdekes. Egyébként jó autó. Nekem kifejezetten tetszik, be kell, hogy valljam. A formája nagyon szép szerintem ennek. De ha már az RS6-ot szóba hoztuk, hogy az mindennyiunknak így alapvetően egy tetszetős jármű, két körön azért 1/10-del megveri az RS6-ot a biztonság kedvéért. Igen? Aha. Fú. Igen, tehát ezek azért nagyon gyors tempók, hiába nem halljuk, nem látjuk, de azért Oké. NSX-et megver, meg M440-it. De azért, szóval azért vezetési élményben egy villanyautó az mindig is más lesz. mindig is más ezt lesz, én mondjuk aláírom. úgy. Ezt én aláírom. Csak pokoli teljesítmény, és azonnal. Igen. Egy körön is megveri az RS6-ot, pont 7000-del, tehát nem tétel, de ott van. Azt a. Igen, az egyébként egy érdekes Mondjuk info. akkor, ha erre egy ilyen kicsit performance-abb gumit raksz, akkor meg lehet, hogy Pont a köreid alatt mondta Jani, hogy azért az E-Primacy-vel azért hátránya van. igen. Tehát, hogy ez egy, igen. nem egy sportgumi, hanem De ez ez egy... spirális. Ja, bocsánat, igen, de hogy akkor is abból ez is az a elektromos elvés, igen, autós, igen, igen, tehát ugye igen. az igen, az Igen. nem annyira. Igen. De érdekes. Egyáltalán nem rossz, sőt. Meg hát, hogy egy kombi ilyet tud menni, aztán, hogy egy villanykombi ilyet tud menni, az meg aztán pláne ijesztő. Nekem tetszik, nagyon kevés villanykombi van még per pillanat. Szerintem most lesz egy átállás. Most azzal, hogy a BYD is hozott, meg sokan hoznak azért kombit, akár plugint, akár villanyt, szerintem, vagy legalábbis nagyon bízom benne, hogy egy picit az SUV világ, ha nem marad abban, mert az sose fog, de hogy legalább lesz más is a piacon. Azért amit a kombi lehet majd már egy választani. picit értelmesebb opció, hogy nem ez a hatalmas sokkal. légellenállás Sokkal. van, homlokfelület. Igen. Hozzátéve, hogy Magyarország eleve nem egy kombis ország, itt a kombi autót azt még mindenki a zsák krumplival köti össze, tudod, a piacozóssal, de ez egy ilyen elmaradott gondolkozás. Egyébként látom a hagymás zsákokat ennek a csomagtartójába is, tehát hogy bele tudom látni, ha gondolod. Bármikor. Vagy a dinnyéket, tudod, hogy gurulnak. Igen. Egy ilyen villanyautóban az Ferike, hamar szét lékeld meg nekem lassan. azt a szép narancssárgát, légy szíves. Ja, hogy a rajt után meg kellett simítanod már sima jobbot is. Igen, egy kicsit ott már. Hát figyelj, nem úgy, hogy meg, hanem hogy elveszed a gázt, és akkor ugye ő már benne, rekuperál, igen, tehát igen, akkor már igen. kigyullad a féklámpa. Igen, az egy gyorsan odaér mindenhova. Mennyire érezni a súlyát mondjuk egy csikán féktávon? Kapaszkodsz a kormányba, vagy vállalható a fék rajta? Vállalható. Vállalható. Tök jó. Vállalható. De azért meghazudtolni nyilván nem tudja. Persze. Tehát, hogy azért a 2,3 tonna az... Jánosnak kicsúszott a kezéből, nem számít. Ott is, jó van. Velünk maradsz. Tudja, hogy 55 millió? Nem is tudtam, hogy Jánosnak van egy kombi elektromos Audia. Törött. Hát eddig a J-Code nézegette, de lehet, hogy Tudj, hogy Audit vett? 3 kell belőle venni. Alatta sokkal többet nyihorog a jármű, tehát mondanám azt, hogy az agresszió... Ez az! A gumi innen könyörög a bennmaradásért. Figyelj, nem gondolnám, hogy jobb időt fog menni. De Nem, ezt én sem hiszem. kicsit ez ilyen alátekert lett ez a buli. Nem fordul, tekerjünk még egyet rajta.
első kör ideje 48,807-es, Jézus, ő hol jár? összidő pedig 1 perc 33,100. Hát, ezt akkor hagyjuk inkább. Beszélgessünk el az időjárásról, nem? Vagy az élményeiről. Vagy az élmény, hogy volt Jani bátyám? Figyelj, jó hír az, hogy ezt is Nem bírja látszik. a gumi. Igen, hogy az mennyire durva, hogy hallottuk, de semmi nem látszik a gumin. Nagyon jó. János, mesélj az élményeidről, hogy vagy ma, meg ilyenek. Abban bíztunk, hogy nem nagyon fog látszani a gumiján a cselekmény, de nem. Tökéletes, pedig azért hát folyamatosan csak a nyikorgást hallottuk. Agresszív vezetési stílusodnak ez nem kedvezett. Igen, meg az elején első 2 kanyart elszánkáztam orral, és akkor utána úgy voltam vele, akkor intál mindenhol, a segge menjen. Tehát így, ahol tudom. Akkor itt az időkülönbség. Megtaláltuk. Ne, hát ugye én hoztam utcán, én már sejtettem, hogy ez nem az én emberem lesz. Annyira furcsán hajt, ugye csak nem akartam előre Csabinak mondani, hogy nekem ez így nem kóser. Tényleg egy csomószor belerakod a kanyarba, elkezd orral csúszni, vársz, utána ráraksz a gázra, és a legkisebb gázra már elkezd a hátulja csúszni. Utána ugye nem tudsz nagyobb gázt adni, mert akkor nagyjából megforogna, úgyhogy egy ilyen furcsa elegye van a Penge élen táncolás? De úgy, hogy nagyon pici gázállásnál, tehát nem értem, hogy ott miért. Úgyhogy nem tudtam vele igazából pontosan, mert egy ilyen folyamatos csúszkálás volt az egész, és próbáltam arra törekedni, hogy akkor már legalább ne orral csúszszak, hanem valahogy keresztbe. Látványosan tök jó vele menni, meg nagyon jól lehet keresztbe kasul, oda is kifordultam, úgyhogy végig csúsztam az egészet. Csak ezt a pontos menést én legalábbis nem tudom ezzel a kocsival megvalósítani. Tehát annyira el kell találni azt az arányt, hogy még pont beforduljon az eleje és ne tolja meg, ami nagyon nehéz. Itt is ugye annyira jó lett a rajtam, hogy utána már kicsit elkezdtem sodródni, tehát rossz helyről kezdtem az első balost, és onnantól csak ortolás, és hogy furcsa, hogy ennyire nehezen lehet kivenni ebből az egészből, és utána még nagyon hamar átcsap egy keresztbe. Ez azért érdekes, mert általában ezek a villanyautók ugye súlypontilag sokkal jobbak szoktak lenni, mint a belső égésűek. Tehát ha mondjuk egy RS6-hoz képest nézed, ugye sokkal kevésbé az első tengelyt terheli, igen. Tehát hogy nem lenne ennyire indokolt az ortolás. Nem, azért lenne nagyon furcsa nekem az egész. Tehát, hogy én alapvetően szeretem a sportos Audikat, ugye több is van, meg az RS6-ot is szerettem. Ez valami más, ami nekem még így nem raktam össze, hogy Még azt nem is tudtad, mert amikor mentő, akkor vettem észre, hogy az RS6-ot megveri minimálisan pár ezreddel, egy körön is, meg 2 körön is. Igen, mert egyenesbe iszonyatosan megy, de az RS6-ot sokkal jobb vezetni. Szerintem csak a tükör miatt lehet. Igen, egyébként a tükör egyébként az egy külön, de az a garázstesztben lesz majd benne. Jó. Na, a mai műsorhoz Csabinak gratulálunk, de János is itt volt velünk, meg én is. Köszönjük szépen, hogy ti is itt voltatok. Addig is, még jövő héten nem találkozunk, addig Insta, Facebook, YouTube, TikTok is. Jövő héten pedig találkozunk. Sziasztok! Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.